És a közlemény második fele azzal foglalkozik, hogy vajon a jövőben nem kell teljesen megreformálnunk a molekuláris onkológiai kezeléseknek a klinikai fejlesztését és bevezetését, hiszen lehetséges, hogy a klinikai vizsgálatokat is most már nem csak egyes daganattípusokra kell elvégezni, hanem azt kell megvizsgálni, hogy azoknál a betegeknél, ahol a célpontban valamiféle genetikai elváltozás van, azoknál hatásos-e a gyógyszer, akár daganattípustól függetlenül. És megmutatjuk azt, hogy valószínűleg teljes paradigmaváltásra lesz szükség a jövőben, és a gyógyszereket már nem is daganattípusra kell kifejleszteni, hanem eleve a célpontra. Mert ha az a célpont bár kis százalékban fordul elő egy daganattípusban, de több daganattípusban is előfordul, ha összetesszük ezeket a sok kis százalékokat, akkor nem is biztos, hogy olyan kevés lesz ez a célcsoport. Ez természetesen már egy rettenetesen eretnek gondolat is, hiszen a jelenlegi onkológiai gyakorlat azért alapvetően daganattípusok szerint tervezi meg a kezelést, úgyhogy ez még egy olyan dolog, ami biztos, hogy vitát generál a szakmai fórumokon, de hát megkockáztatjuk, hogy ezt a jóslást megtesszük, hiszen úgy érezzük, hogy az eddigi tapasztalatok igazolták az eredeti hipotézisünket, amit 5 évvel ezelőtt megfogalmaztunk. Tulajdonképpen részben válaszolt is a kérdésemre, mert azt akartam kérdezni, hogy ez az egész gondolkodásmód nem jár-e majd azzal a következménnyel, hogy akkor a gyógyszergyárak nem fejlesztenek daganatellenes szert. Mert minek rakjanak bele dollármilliárdokat, hogyha utána 100 embernek, vagy 200 embernek, vagy 1000 embernek lehet majd beadni, hogyha ennyire körülhatárolhatók a terápiás lehetőségek. De akkor a válasz egyik része itt van, hogyha többféle daganatra is, vagy daganattípusra is jó lehet egy ilyen szer, akkor már több embert érinthet. Először is azt hiszem, hogy az elkövetkezendő néhány évben paradigmaváltásról nem nagyon beszélhetünk. Kopper László. Egyrészt a világ el lesz foglalva azzal, mármint a szakmai világ, a tudósok és a klinikusok is, hogy a jelenleg rendelkezésre álló gyógyszereket és diagnosztikus eljárásokat optimalizálják. A másik része a dolognak természetesen, ha megnézi az ember a nagy gyógyszergyárak portfólióját, tehát az, hogy milyen fejlesztések folynak ma, akkor ott rengeteg molekuláris célpontot talál, amely egy adott daganat esetében vagy célpont, vagy nem. Tehát önmagában egy általunk célpontnak gondolt molekuláris eltérés nem biztos, hogy valóban jó terápiás célpont is. Tehát ezen a téren sok mindent tisztázni kell. Attól nem félek, hogy a gyógyszerfejlesztők lemondanának az onkológiáról. Ez egy hatalmas nagy és sajnálatos módon egyre több beteget magába foglaló terület, tehát biztos, hogy itt fejlesztések lesznek. Az, hogy mennyire lehet in silico már megtervezni egy gyógyszert, mert tudjuk a molekuláris célpontot, az egy kérdés. Nagy valószínűséggel efelé is megy, minél olcsóbbá kell tenni a tervezést. Ami az egyik legnagyobb kihívás, az a kipróbálás, tehát a klinikai kipróbálás. Szerintem ez az egyik legszűkebb keresztmetszete ennek a történetnek, és ebben jelenthet egy kis változást az, amit Pista is említett, és Ricsi is mondott, hogy át kell gondolni azt, hogy ezeket az új típusú gyógyszereket, vagy célzott terápiát milyen klinikai vizsgálatokba kell kipróbálni, mert úgy néz ki, hogy a jelenlegiek, amelyeket tradicionális gyógyszerekre terveztek, ezek lassúak, nem egészen arra adnak választ, amire kellene, és nagyon sokat elveszíthetünk, nagyon sok később jónak tűnő gyógyszert. Tehát én azt gondolom, hogy a klinikai vagy vizsgálatoknak az optimalizálása egy nagyon-nagyon fontos feladat, vagy kitalálni valami olyan technikát, amivel a beteg és az ő daganata behelyettesíthető. Egyelőre ezzel még legalábbis én nem találkoztam. Ezen mit kell érteni? Hát, hogy ne a betegen és ne a daganatán próbáljuk ki azt, hogy működni fog-e, hanem ha tudjuk azt, hogy milyen molekuláris hiba van, azt a molekuláris hibát modellezzük, és akkor nézzük meg a legyártott gyógyszereknek a légióját, hogy ezek milyen hatékonyak. Azt gondolom, hogy a technológia fejlődése is sokat fog rajtunk segíteni. Például megjelentek olyan nagy teljesítményű molekuláris diagnosztikai módszerek, mint például a második generációs genomszekvenálók, amik ugye eredetileg arról lettek híresek, hogy egy teljes emberi, individuális, egyedi genom megismerésére alkalmas. Ugye 2008-ban Peták István ismertük meg az első emberi egyed, James Watsonnak a teljes genomkészletét, és ez az emberiség történetében megnyílt egy új korszak, a személyi genomika
korszaka, de ugyanezt a technológiát arra is tudjuk használni, hogy a daganatokban lévő génhibákat feltérképezzük, eddig soha nem látott hatékonysággal. Tehát ez azt jelenti, hogy akár 1 millió párhuzamos génszekvencia vizsgálatot is tudunk végezni, és ez egyrészt jól kihasználható ezeknek a genetikai okoknak a felfedezésében, amik a gyógyszerhatást előrejelzik. Másrészt azt a kapacitást is rendelkezésünkre bocsátják, hogyha majd minden embernél nagyon sok génhibát kell megvizsgálni, minden egyes betegnél, hogy ennek meglegyen a technológiai háttere. Tehát ez is rendelkezésünkre áll. Az eredmények kiértékelésére meg ugye óriási bioinformatikai háttér kell, tehát ezekhez szuperszámítógépek is segítséget adnak, és a szuperszámítógépek segítségével olyan statisztikai analízisek is elvégezhetők, amik hagyományos számítógépekkel nem. És ez a személyre szabott gyógyszerek fejlesztésénél nagy segítséget nyújthat. Tehát most már olyan úgynevezett alkalmazkodó klinikai vizsgálatokat terveznek, ahol folyamatosan változik az egyes párhuzamos kezelési csoportokban az elemszám, annak megfelelően, hogy milyen markerekkel kapcsolatban tűnik úgy, hogy hatékonyan szer. Tehát egy egészen új típusú klinikai vizsgálat tervezésre is mód lesz a jövőben. Én még az előzővel szerettem volna annyit hozzátenni, hogy Schwab Richard. Valóban itt részben a tudományos, részben, ahogy Koppel professzor említette, a gyógyszerfejlesztési pipeline-nak hívják ezt, tehát a háttér, ami az egyes gyáraknál rendelkezésre, illetve magának a társadalombiztosítási finanszírozási problémáknak megfelelően azért lehet érezni, hogy ez az iparág recseg-ropog. Tehát konkrétan az elmúlt 10 évben a tőzsdén jegyzett gyógyszercégek értéke kereken 50%-kal csökkent. Tehát nyilvánvalóan a fejlesztésre rendelkezésre álló forrásokat azért az is nagy mértékben jelzi, hogy lehet látni, hogy ezeknek az alkalmazása nem az úgynevezett blockbusterek, tehát a mindenkinek adható gyógyszerek, mint a koleszterin csökkentők, vagy a vérnyomás csökkentők egyes csoportjai voltak, tehát ami meghatározta gyakorlatilag a 90-es és a korai 2000-es éveknek a gyógyszerfejlesztési és értékesítési trendjeit. Tehát ez a személyre szabott orvoslás, ez egy másfajta dolog lesz, és egy új, ahogy ilyenkor ez mindig lenni szokott, amikor probléma van egy iparágban, és erre számtalan példát lehet mondani az amerikai vasúttársaságok és a transportipar átalakulásánál, hogy itt is megjelent egy újfajta állatfaj, a biotechnológia. És a biotechnológiai cégeknek a tőzsdei értékelése, miközben 50%-kal csökkent a gyógyszeripari cégeké, majdnem megtízszereződött a biotechnológiai cégeké, és hát döbbenetes látni azt, hogy a legnagyobb gyógyszeripari óriásokkal azonosan értékeli a piac lassan ezeket a biotechnológiai cégeket, és még ráadásul azt is hozzá kell tenni, hogy a hagyományos gyógyszergyáraknak a szerepe is egy picit megváltozik. Korábban ugye ők voltak a fejlesztés generátorai. Ma azt lehet mondani, hogy kevesebb, mint 10%-a az originális gyógyszereknek származik a nagy gyógyszergyárakból. Többségük ilyen biotechnológiai cégek felvásárlásával, licenszelésével történik, és gyakorlatilag ezeknek a multinacionális nagy gyógyszergyáraknak a szerepe az egy ilyen nagy globális értékesítési hálózatban és marketing hálózatban rejlik, ahol ők pontosan tudják, hogy mik a piaci igények, milyen tempóban és hogy lehet egyes gyógyszereket bevezetni, kapcsolatuk van a hatóságokkal, és az igazi, a leginnovatívabb fejlesztések az garázscégekből, sajnos egyre nem itthoni, de amerikai garázscégekből alakuló vállalkozásokból fejlődnek, és én azt gondolom, hogy ezeket az új trendeket, amiket itt ebben a közleményben próbáltunk leírni, ezeket is legjobban a hozzánk hasonló biotechnológiai cégek értik a világon. Esti beszélgetés tudományról című műsorunkat hallották arról, hogy a daganatos betegségek kezelésében egyre inkább előtérbe kerül az a szemlélet, amikor a daganat genetikai sajátságai alapján választják ki a hatékony terápiát. Vendégeimnek, Koppel Lászlónak, Schwab Richardnak és Peták Istvánnak az egyik legjelentősebb gyógyszerkutatással foglalkozó folyóiratban jelent meg erről tanulmánya. A cikk szerzője volt még Kéri György professzor és Örfi László. Az esti beszélgetést ma Gimes Júlia szerkesztette, a hangmester Ignác Kati.